Alright, so we are ready. So we are ready, Mr. Gutt, and we can start the lecture. Okay, coaches, first of all, good afternoon. It's an honor for me to be part of this clinic, especially with the topic that you are talking today. Tehát szeretettel köszönt mindenkit, örül, hogy részese lehet ennek a kliniknek, és egy olyan előadást hozott, amiről az eddigi napban folyamatosan szó merült. I will be introducing today a system that I developed in the last 11 years. Tehát egy olyan szisztémáról fog beszélni, amit az utóbbi 11 évben alakított ki. Where I attack offensive rebound with 5 players. And the target is to grab as much as possible offensive rebounds without giving fast break points. És ugye ennek a szisztémának a lényege, hogy mind az 5 ember menjen a lepattanóért, és minél több lepattanót szedjenek, anélkül, hogy gyorsítást kapnának. And I do that by sending 5 players to offensive rebound. And every time that I talk about that, and first time that I talk about that with the coach in Gershon, he thought that I'm crazy. Tehát ugye nyilván ez egy érdekes dolog, hogy neki a filozófiája az, hogy mind az 5 embert egyszerre elküldje a támadó lepattanóért, és nyilván gondolhatják páran, hogy ez egy őrült gondolat. The first question that coaches ask me is, who is going back to defense? Tehát rögtön az első kérdés, hogyha mind az 5 ember elmegy, akkor ki fog visszamenni védekezni. And my answer is always the same. The other team, to be able to have a fast break, they need the ball. They cannot run without the ball. And my target is to have a plan B for the days that we are not doing well, to grab those rebounds. Tehát nyilván ez a visszarendeződés, tehát erre is van egy terve, illetve ugye az, hogyha egy rossz dobónapot fognak ki a játékosok, akkor mit fog tudni csinálni. I will explain in details what this means for me offensively. És akkor the first thing is that while the time that I was working with the Maccabi Tel Aviv, I worked there for 8 years as a scout there, I have the opportunity to watch a lot of EuroLeague games, and 2 players grabbed my attention. Tehát a Maccabi Tel Avivnál dolgozott 4 évet, mint elemző edző, és ugye ott volt lehetőség a legmagasabb szinten és a legjobb játékosokat vizsgálni a lepattanó szempontjából. Felipe Reyes and Misatu Chan, that both of them were top EuroLeague players and top rebounders in the league with many athletic players, but still they were able to be top rebounders. Tehát ők ketten a képen látható 2 játékos, azt mondhatni, hogy meghatározó lepattanó szerző, és még mindig az volt az Euróligában. And both of them have the same hunting mentality. És mind a kettőnek azért voltak ebben ilyen sikeresek, meg volt bennük ez a hunting mentality, egy ilyen vadászeszten. That it's a big key, if not the bigger key for offensive rebound. Tehát ez az egyik legnagyobb kulcs annak, hogy lehet ezt a lepattanót leszedni. Okay, now I personally like the offensive rebound because it increases the mental toughness and aggressiveness of the team. Tehát, hogy miért is a támadó lepattanókat leszedni, vagy ez miben erősít meg, tehát mentálisan erősebbé váljunk és agresszívabbá váljanak a játékosok. At the end, the goal is the same, is to win more games. As I said before, I'm looking for a plan B for the days that I'm not having a good shooting day. Tehát egyértelműen az a célunk, hogy minél több mérkőzést megnyerjünk, de most is ugye említi a B tervet, tehát mi van akkor, hogyha egy rossz dobónapot fog ki a csapat. So in this game what I would like to do is to give you a ways to add on more possessions and have a better point per possession. Tehát az a célja ezzel a klinikkal, hogy bemutassa, hogy tudunk több labdabirtoklást végezni, és ebből hogy tudunk jobb, hatékonyabb pontszerzési százalékot elérni. Also, improve your transition defense and deny fast break points with the rules that I will explain. Tehát fejleszteni a visszarendeződési védekezésünket, levédve ugye, és megakadályozva a gyors indítást.
And implementing this system will increase the mental toughness and aggressiveness of your team. És ugye emelni a játékosoknak a mentális ugye fejben lévő képességét és ugye az agresszivitásukat. Tehát erről fog nekünk beszélni. There is another point that I didn't mention here, but by practicing every day on every drill in my practices, I'm not only improving the offensive rebound, I'm improving the defensive rebound as well. Tehát ugyanúgy, hogy minden edzésen, minden gyakorlatban nem csak a támadó lepattanókra helyezi a hangsúlyt, hanem egyenesen a védő lepattanókra is hangsúlyt fektet. So I would like to say a few words about myself. I'm born in Uruguay. I started to play basketball when I was 14. And at the age of 14 I was fat and short, and I didn't have any chances to win. Tehát Daniel Gutt, ő szeretne magát mutatni, ő uruguayi születésű, és fiatalon kezdett kosárlabdázni, de rájött, hogy olyanok voltak az adottságai, amivel nem volt képes magas szinten kosárlabdázni. But that difficulty developed my character, the way that I fight and never give up until I succeed to succeed to be in a roster of a team and play professional. Tehát ugye ez megerősítette abban, hogy fizikálisan nem voltak olyan képességei, de ez mentálisan segített neki ebben, hogy tud ezen dolgozni. 3 years after that, I was already playing in senior teams and I was named the Rookie of the Year. És hogy ezután ő a csapat legjobbja lett, és az év játékosa is lett. And after that I moved to Israel, where I have a 20 years career as a basketball player, and later I became a basketball coach. És ezután a élete következő 20 évig Izraelben töltött, ahol mint játékosként is nagy karriert futott be, illetve edzőként is. During my career as a coach, I have the opportunity to work with top coaches as David Platt, Vinny Gershon, Neves Takia, Red Ring, Spika Sher, Renato Pasquale, and many more. Tehát a karrierje során volt lehetősége a legnagyobb edzőkkel dolgozni, mint David Blatt és a többi felsorolt szakember. So how all start with the offensive rebound? It starts by having the opportunity to coach Mirsad Nurcan in Dynamo Moscow and have a conversation with him where I asked him what is his key to be a top rebounder in the league. Tehát hogyan is kezdődött maga ez a filozófia kialakítása, tehát megismertem Mirsad Nurcant a Dynamo Moszkvába, ahol a játékos volt, és elkezdtem vizsgálni, hogy ő milyen készségekkel rendelkezik, hogy ennyi lepattanót tud szedni. And his response was very short and very specific. He just told me, I'm going for every opportunity that I have to take the offensive rebound. És erre egy elég egyszerű választ adott, tehát ő megpróbál minden lehetőséget megragadni arra, hogy azt a lepattanót leszedje. And I think that this photo expressed exactly, okay, you see his eyes, how he's going for the ball. Tehát ez a kép ez egyértelműen tükrözi azt, hogy milyen mentalitásra rendelkezik, tehát a szeme, tehát hogy figyeli azt a labdát, és hogy le akar szedni. So that was the first key, going for offensive rebound. But the second key was by the time that I was coaching the 3-on-3 from 2010. That in 3-on-3, as you know, it's played in half court and there is no transition defense. Tehát a második lépcsőfoka az pedig az volt, amikor az izraeli 3x3-as válogatottnak az edzője lett 2010-ben, tehát mint ismert a 3x3 játékban nincs arra lehetőség, hogy egy leszedett labdával egy gyorsítást kapjon. So in 3-on-3, the key on a missed shot is to try to deny the team to go out of the 3-point line. Tehát ugye az a kulcsa, tehát hogyha van egy kihagyott dobás, megakadályozni az ellenfél csapatát, hogy kihozzák a labdát a 3 pontoson kívül. So here I developed the second rule for the offensive rebound. Tehát ugye itt alakult ki a második szabály a támadó lepattanók terén.
And I implement that on every team. Since then, I implement that on every team that I've been part, as a head coach or as an assistant coach. Tehát, hogy teljesen mindegy, hogy férfi vagy női vonalon dolgozott mindenhol, és milyen szinten, mindenhol megpróbálta ezt a tudását kamatoztatni, és ezt végbe. And for me, what's successfully working with youth players, working with the women, or working with seniors. Tehát ez teljesen mindez nemhez és kortól független volt. So what I wanted to accomplish was to having a chance to win the game also on a good day. Tehát amiről már előbb is beszélt, tehát az elsődleges pontja az volt, hogy úgy is tudjon mérkőzést nyerni, hogyha a csapata egy rossz napot fog ki. And having my team the mentality that they grew up. És hogy a csapata pedig átvegye azt a mentalitást, amiben ő nevelkedett és amiben ő felnőtt. Okay, as I said before, I born in Uruguay, and you know the mentality of South American sportsmen. And living in Israel, that the mentality of Israeli people is trying to win on every situation. Tehát ugye ő hozta magával, ahol ugye uruguayi születésű és ezt a dél-amerikai mentalitást, és ezt ötvözi az izraeli mentalitással, ami pedig azt tükrözi, hogy minden egyes akciót meg szeretnének nyerni. So I mix the mentality of Uruguay with the mentality of Israel. That my mentality is, Uruguay mentality is where there is a fight, I want to be there. And Israeli mentality is that they want to win every situation. So I mix it and I develop that where there is a fight, I want to be there and I want to win it. Tehát szerintem teljesen érthető, tehát az uruguayi mentalitás, tehát hogy ott van egy ilyen harc, egy verekedés, amikor be akartak szállni, illetve az izraeli kosárlabdában pedig minden egy ilyet be akartak nyerni, és ezt a kettőt próbálta ötvözni. So before we go into it, and I will tell you about what are the rules. Who is this for? So first of all, it's for coaches that want to increase their mental toughness and aggressiveness in the team. Tehát először is ez olyan edzőknek való, akik akarják emelni a csapatuk mentális szívóságát, illetve kitartásukat és agresszivitásukat. It's for coaches that have a consistent in their program. Tehát olyan and for coaches that are not afraid to implement unconventional systems. Tehát olyan edzők, akik következetesek a programjaikban, illetve olyanok, akik nem félnek megvalósítani és rendhagyó módon dolgozni egy rendszerben. Okay, so why I'm saying that? Because there is a lot of obstacles in the way until the system have success. Tehát ugye nagyon sok ilyen tényezőn múlik itt az alábbiakban, amin át fogunk menni a siker. First of all, the coach and the players need to have open mind. Tehát először is az edzőnek rá kell venni arra a játékosait, hogy sokkal nyitottabbak legyenek erre a dologra. You need to change previous habits of the players. Tehát a korábbi szokásokat meg kell változtatni a játékosokban. It's enough that one player will not do it and the system will fail. Tehát hogyha már egy játékos nem csinálja, akkor megdől ez a rendszer. You need to force players to create constantly contact and not all of them like that. Tehát, hogy rá kell venni a játékosokat, hogy kevesebb kontaktot alkalmazzanak. You as a coach need to spend more effort on your practices. Tehát, mint edző, neked sokkal több erőfeszítést kell ebbe tenned. It's time until you see the results. Tehát nyilván ez időbe telik, hogy ennek lássad az eredményét. You will need a lot of video sessions to make corrections. Tehát ugye videóanyagok és különböző elemzések kellenek ahhoz, hogy ki tud javítani a hibáidat. You will need to find your way, and I will explain about that in a few minutes. But the most important is that you must be consistent in the beginning and during all the season, and also you cannot give up. And coaches have in the beginning when it's not working to give up easily.
Tehát ugye meg kell találni az edzőnek a saját maga útját a játékosok, hogy ezt hogy tudja végbevinni, illetve több ilyen buktatója lehet a következetlenségnek, illetve hogy az, hogyha nem sikerül elsőre, akkor feladják az edzők. But the system itself is started to, to close everything when I met Dan Valenci, that he developed a system that measured the contribution of the player to a team. Tehát igazából akkor változott meg ez az egész, és akkor alakult ki teljesen, amikor találkozott Dan Valencivel, és ő neki volt egy ilyen filozófiája, hogy épül ez fel. What he found out is that successful teams, the players can be divided into two groups. Tehát ő rájött arra, hogy a sikeres csapatok, azokat az a csapaton belül két csoportra lehet osztani a játékosokat. 30% is ego or skills, the ability of the player. Tehát 30% and 30% are actions that we call it win actions, solid actions, that are actions that the player is doing not for himself, is doing for the best of the team. Tehát ugye 30%-a maga az ego, a skill, a játékosnak a képessége, és ugye 70%-ban pedig azok az akciók, amiket tehát nyilván akarati tényezők döntöttek el. So what we need is that for every action that happens on the court, we give a value for good and for bad. We divide that per minute, and at the end there is a value per minute. Tehát ugye így jön ki a számisztikája, tehát összeadta ezeket a piros akciókat, a kék akciókkal, tehát ugye ezek az akarati cselekvéseket, a agresszivitással, abból kivonta a hibákat, az eladott labdákat, és elosztotta ezt az adott játékperccel, a játékosnak a játékpercről, és így kaptuk meg egy adott értéket, egy pontot egy bizonyos játékosra. Okay, I will not get into details about the system because it's a clinic by itself. But what we do, we give evaluation, as I said, to every action, and in the end we can know what was the value of the player according to the minutes that he played on the court. Tehát ugye nyilván most itt nagyon sok adatot látunk és elemzés, de ez egy teljes külön klinik lenne erről beszélni és ezt kilemezni. Csak pár olyan dolog, ugye, hogy ahogy ezek a pontértékek kijöttek meccsről meccsre, akkor lehet látni, hogy hol vannak az adott játékosoknak a bizonyos értékei. Okay, so for example, this is our report of Nimburg from Chelsea. And you can see they are working with the system for 4 years, and you can see that the players, the red value is higher than the minutes that they get on the court. And that's the perfect situation. Tehát ugye látjuk, hogy a piros értékek, tehát azok voltak a legmagasabbak, ezek a fizikai agresszivitás, úgynevezett piszkos munka, amit véghez vittek a Lepattanó megszerzéséhez, és ugye az nagyobb arányban volt jelen, mint a játékosoknak a játszott percei. Ugye a zöld a játszott perce. Okay, so what we start to look is actions that the players can do to increase the total number of actions. As a coaches, we want our teams to be active and not passive. Tehát ugye nyilván azt akarjuk, hogy aktívak legyünk, és minél több akcióban részt tudjunk venni. Tehát itt nézték az akcióknak a számát, amik végbe mentek. And increasing the number of real actions will give us more offensive possessions. Tehát nyilván, hogy ez az akarati cselekvések a számát, akarati tényezőket megnövelték, így minél több lehetőségünk volt lepattanókat szedni és új támadási lehetőség. So for example, one defensive action that for us have a high value is drawing a charge. Tehát ugye a legnagyobb ilyen volt az a támadófalnak a kiharcolása. Okay, why is so strong? Because first of all, it's great a turnover to the other team and give us the possession. Tehát egyrészt ugye ez azért jó nekünk, mert ez eladott labda a csapatnak, és utána náluk lesz a labda birtoklás joga. It's draw a foul from the opponent player. Tehát ugye ez egy kiharcolt fal nekünk, és egy falt az ellenfél játékosának. Okay, deny of course a shot and frustrate the player. És nyilván ez ugye frusztrálja egyre jobban az ellenfél játékosát. So we start to work on that on practices, and we start to make, dribble right, dribble left, and take a charge. Tehát ezt elkezdték tudatosan az edzésen gyakorolni, egy jobb belépés balra, ahol a kontakt és a támadó falnak a kiharcolása. Another quiz, but what happened after 2 weeks,
was that most of the players, they were in the physiotherapy room. Tehát ez az jött ki ebből, hogy 2-3 hét után az első reakció az volt a játékosoknak, hogy mindenki ment a rehabra. So we look for other actions that will bring to the players immediately profit. Tehát próbáltuk utána ezek után olyan akciókat keresni, amiből egyből kamatozni tudnak a játékosok. Okay, so the offensive action that have the most power for a player contributing for the team was the offensive rebound. Tehát ami nyilván ez a támadó játékos segíti ebben, tehát hogyha a támadó lepattanót szedett, az volt neki az erős. So I implemented in the national team of 3-on-3, and immediately I have great results. Tehát ezt a filozófiát ez belevitte rögtön a 3x3-as izraeli csapatba, ahol egyből eredményeket is ért el ezzel. But the big question was, can I implement that on a 5-on-5 game? Tehát ugye a legnagyobb kérdés az volt, hogy ezt a 3-3-ból lévő sikereket, ezt hogy tudja az 5-5 elleni játékba belevinni. So I create two main rules. The first rule is that on every shot, 5 players make 2 steps to the ring. Tehát a két alapszabályt hozott magának, ugye az elsődleges, amikor történik egy dobás, mind az 5 játékosnak 2 lépést meg kell tenni a gyűrű felé. Why I say only 2 steps? Because after 2 steps, first of all I force the defender to be busy with me. Second, I have the opportunity to read and anticipate where the ball is going to fade. Tehát ugye 2 dolog miatt, ugye egyrészt amikor már közelebb lépünk a gyűrűhöz, ez a 2 lépés távolság pont ez a határ, akkor ugye a védő elkezd foglalkozni, magában, hogy valakit ki kell zárni. And as you have in the lectures before me, that you discussed about where the ball is going to fade, we do the same. We analyze those situations and we go for the balls. Tehát nyilván meg az a második, hogy ebből ki tudod számolni, hogy hol vannak a lepattanók, mint ahogy itt az előző előadásokban is lehetett hallani, tehát ezt is számításba vették. So the first thing is that if we attack the offensive rebound and we got the ball, we want to immediately score. Tehát az elsődleges az, amikor visszaszednek egy támadó lepattanót, tehát abból leszedték a labdát, és rögtön egyből megpróbálnak kosarat szerezni. And if we cannot score immediately under the ring, we are looking for kick-out in 3-point shots, and we look for those shots again. És ugye ebből jön a következő, hogyha nem tudod rögtön a gyűrű alatt kosarat szerezni a támadó lepattanóba, akkor egyből keresnek egy olyan helyet a helyezkedésből egy 3 pontos dobásra. And I will show you some examples of those situations. És majd erre lesz pár videó példa, ahol ez bemutatja. The second rule, and this is also benign with perfect situations, and we'll explain, is that we delay on rebounder. Tehát a másik ilyen legfontosabb szabály, hogyha nem sikerült leszedni a támadó lepattanót, hogy aki leszedte a védő azt a lepattanót, őt minél jobban megakadályozni a gyorsindításba, vagy késleltetni ahhoz, hogy ő ezt elindítsa. And what I mean delaying on rebounder is forcing the offensive player not to see the upcourt for at least 1 second. Tehát mit is ért ez alatt, hogy késleltetni? Tehát azt érti, hogy aki leszette a védőlapot, tehát ne tudjon felnézni a pályára, és hogy ezzel tudjanak akár 1 másodpercet is nyerni. And beside the delay on the rebounder, we also make delay on the first pass. És ugye ugyanúgy késleltetik a lepattanó szerzőjátékost, ugyanúgy késleltetik az első passz megpasszolását is. Okay, so as I said before, on every shot we attack the ring. From corners we look to go to mid-post, and from wings we look to go to elbows. Tehát ugye látjuk, hogy ugye ez a 2 lépés távolság, tehát innen a sarokból ugye a dupla száka környékére, a 45 fokból a büntetősarok, és középről pedig ott is a 2 büntetősarkot lehet, és értelemszerűen a túloldalról pedig ugyanez. There are some players that they are good also going from the corner
on the baseline. Okay, from the baseline, I'm not change that happened. Okay, if it's going to the rim and still, I give that option. Tehát nyilván vannak olyan játékosok, aki innen alulról bemegy a gyűrű alá és ott próbál meg lepattanót szerezni, neki az a véleménye, hogy ezt a szokást meghagyta azoknak a játékosoknak és nem javította ki. But the reason that we are going from the up part is that if the defensive player got the rebound, that we can make the delay. Tehát nyilván, hogyha ott szedi össze a lepattanót a gyűrű alatt, a gyűrű közelébe a védő játékos, akkor onnan tudják késleltetni a legjobban. Okay, so as I say, the second rule is delay on rebounder and on the first pass. Tehát ugye az, hogy megakadályozzák a késleltesse az elindítást, és ugye az első paszt is próbálj meg késleltetni. Okay, in my opinion, fast break it's created between the 3-point line and the 3-point line on the other side. Tehát a ő véleménye szerint a gyors indítás, ugye itt előbb felrajzolt, tehát a 2-3 pontos és a félpálya között kezdődik és történik. What happened from the moment that the ball is on this side, it's already not depend on the defense, it's depend the quality of the offensive team. Tehát ugye amikor jön a visszarendeződés, akkor nem a játékosok képességén múlik, hanem magán a csapaton, hogy ezt hogy tudják megoldani a visszarendeződést. So even if you send 2 players to offensive rebound and you take 3 players to defensive rebound, it's still, for me, it's still an advantage of the other team. Tehát, hogyha még csak azt mondjuk, hogy mondjuk 2 ember menjen a támadó lepattanó és 3-at visszaküldünk védekezni, ő még mindig azt gondolja, hogy ez az ellenfélnek lesz egy előny. Okay, so by making delay, what I deny fast break. Tehát, hogy megakadályozza a gyors indítást. And then the other team, the only thing that they can do is have transition offense. Tehát, hogyha ez végbe ment, akkor már csak egy ilyen fél tranzíciós támadás lehetősége lesz meg az ellenfélnek. Now, the transition defense rules are depend on you. From the beginning, we used to send diagonal players, okay, delay on the ball, okay? Delay on the ball, delay on the first pass, and then the other 3 players are forced to run diagonal. Tehát elsődleges az nyilván ez edzőktől függő, hogy ki hogy alakítja ki, de ők azt mondták ugye először, hogy menjenek vissza a játékosok, tehát mindegy, hogy kinek ki volt az embere, de hogy maga a pozíció meg legyen a visszarendeződésben. But what I did in the last 4 years to be more aggressive, we create pairs because we attack offensive rebound, there is someone making boxing out. So we create pairs and we're going back to defense with those pairs, but we create a wall close to the ball. Tehát ugye amikor elmennek egy lepattanóért, és ott bizonyos párok alakulnak ki, az teljesen mindegy, hogy nem azonos pozícióba, egészen végig vele kell maradni, még nem történik meg a teljes visszarendeződés. So for example, okay, if the rebound was here and the outlet, okay, the first pass was to this player, and we have player here, and let's say another player here, and another player here, okay, and the ball was passed here, this player is not going back to defense, he's staying close to the player. Tehát ugye nem fut vissza a bizonyos megadott helyre, hanem marad a játékos, and this player is running back with him. He's not going automatically to defense, he's running here. Why? Because I want this player not to see the goal and I want to be a lot of players close to his area. Tehát ugye ennek az a lényege, hogy amikor megtörténik a kiszabadító átadás és átvette a labdát, hogyha felnéznél, lássuk üres területet, hanem azt lássuk, hogy ott folyamatosan emberek futnak vissza. Okay, what I want to show now, there are a few situations. The first one, I want to show the frustration of the defensive player because we are attacking the offensive rebound. They get frustrated, they defend for 20-22 seconds and then we take another shot. So what happened? The frustration is forcing them to make mistakes, stupid mistakes.
Okay, just because mental frustration. Tehát nyilván ebből ugye most azt próbálja ezekkel a példákkal bemutatni, főleg itt az első videón, hogy ez micsoda frusztrációt okoz az ellenfél csapatának, hogy védekeztek 20-22 másodpercig, és utána visszaszedték a támadó lepattanót, és ki is harcoltak abból egy újabb falt. Okay, another thing that we try to create, okay, we try to create this triangle. De ott a másik, amit ki akar kreálni, az egy háromszögöt a gyűrű alatt. And I teach the players that if they are going through the baseline, they need to push this player up as much as possible so they have more area to create a rebound. Tehát, hogyha egy adott játékos ide innen a nullaszögből megy be, akkor úgy kell megérkezni a védő elé, hogy őt ki tudja tolni egészen ide be középre a festéken belülre. Okay, another situation. Okay, you see, like they are not going back to defense because these are 3-point shots that we want to take. Tehát egyből nem fut vissza, mert hogy az volt az a 3 pontos dobóhely, amit ők akarnak a lepattanó után. Okay, this was the second rebound, and we have another one. Just because they are came out, they lose the focus. Volt a második lepattanó, és abból pedig jött a harmadik. Okay, you see those situations? Tehát ugye megnézhetjük megint az előbb felrajzolt szituációt, tehát megint kialakult ott a háromszög a gyűrű alatt. Okay, another thing that we force the other team to be close to the baseline. So as I said before, they don't have enough place to create fast break. Tehát ugye az ellenfél csapatát folyamatosan az alapvonal felé terelik és oda nyomják, hogy ne legyen lehetőség gyorsítást csinálni. They have 4 players close to the baseline. Tehát ugye 3 vagy 4 játékos is ott volt az alapvonalon, tehát nem tudtak elindulni. Okay, the next thing that we do is that when we cannot get the defensive rebound, we immediately look for delays. Tehát, hogyha nem volt már esélyük arra, hogy visszaszedjék a támadó lepattanót, egyből ugye rögtön a késleltetésre próbálnak figyelni, tehát rögtön ott volt a labdaleszedő játékosnál, illetve itt az első passzra már érkezik is a védő. So this is delay on the rebounder, and this is delay on the first pass. És ugye pedig jön az első passzra, és ebből egy eladott labdára kényszerítették őket. Let me see here another situation. Okay, we attack the ball. Guards, we work on anticipation. We take the 3-point shot, and then, okay, delay on the rebound. Tehát ugye látszik is itt az előbb. So now we have enough time to go other players to defense. Tehát ugye látszik ebből a videóban, hogy volt egy támadó lepattanó szerzés, abból megtörtént a kipassz, tehát itt is a 3 pontos dobás. Utána viszont már nem volt lehetőség a lepattanót megszerezni, ezért ahogy láthatjuk itt már csapdázzák is, és megpróbálja a 2 ember lelassítani, így addig a többi játékosnak van ideje párt keresni és visszarendeződni. So in this case, okay, when I sit with my team, I will show here a good thing and a bad thing. This is a good thing. Tehát ez egy jó dolog, tehát hogy itt történt egy csapdázó. This is a bad thing because here is supposed to be my player, okay, trying to force him to get the ball here. Tehát ott itt történt egy hiba, mert ott egy játékos eltűnt, tehát hogyha ott lett volna, és még jobban az alapvonal felé tereli, akkor még több másodpercet nyerhetnének. And this player cannot be with the back to the ball. He needs to be here reacting to see if there is a trap, we can spin that ball. És ugye ez a játékos futhatna vissza, akit itt láttuk, mert rögtön a legközelebbi embert fel kéne, hogy vegye. Okay. Another thing that we do is we attack offensive rebound on free throws. Tehát a másik, hogy lepattanóért mennek büntetődobás után. And what we do is we put our guard on the outside part of the defense. Tehát, hogy akik mennek a lepattanóért, ők a védőktől kívül állnak. Tehát a külső oldalon. What happened in free throws is that the players lose their focus. They are busy with the last call,
they are busy with the mistake that they did in the previous offense. There are always one or two players that are not in focus. Tehát mindig a büntetődobásnál van 2-3 olyan ember, aki nem koncentrál, vagy az előző ítélettel van elfoglalva, bírókkal, vagy minden mással foglalkozik. And we teach our players to follow this player to go deep inside the smiley, okay? And we force this player to go deep inside the smiley. So everything that is going below them, or above them, sorry, okay, will be from our guards. So everything that is going to this side will be this player. Tehát ugye az a lényeg ennek, hogy a két belső ember, aki ugrik a lepattanóért, a saját védőjátékosokat megpróbálja egészen addig a gyűrű alá vinni, betolni a no charge körbe, hogy az onnan lévő kipattanó labdát pedig a két mezőnyjátékos szedje össze. Okay, I want to see, look, the body language of this player, and look the body language of this player. A lepattanó szerzéshez is nézzük meg az ellenfélnek a játékosát, hogy ő... Who is more ready? Who is more aggressive? Who you think that is tougher? Tehát jön a kérdés, hogy melyiket gondoljátok sokkal keményebbnek. Hát nyilvánvalóan ott a sárgában lévő játékos. And look who is taking the ball and making a basket. És nyilván ő volt az, aki megszerezte a lepattanót, és abból ő tudott kosarat szerezni. Okay, now I want to show you, okay, this is my son. Okay, I didn't have yet the opportunity to coach him, but we talk a lot about offensive rebound, and it's already in his mind. You see what happened now with this foul? We usually take between 3 and 5 fouls just to go in for offensive rebound. Tehát általában 3-4 olyan faltot harcolnak ki, azért, mert ők mennek a lepattanóért, és olyan agresszívan csak faltal tudják őket megállítani. Okay, I want to show another two situations. That just developing the habits of offensive rebound. Okay, just like the habits of offensive rebound and going for every ball, is adding to the player between 2 and 4 points average per season. And you know, coach, what is the value for another 4 points for a player when he's discussing the salary for the next season. Tehát igazából az jön ki, hogy a támadó lepattanó szerzése után ilyen könnyen, hogy mennek érte, akár 2-4 könnyű pontot össze tud szedni meccsenként, és hogyha az sokban összeadódik, azért az már. Okay, again, I want you to see, you know, what mental toughness and what the aggressiveness is creating on the player. A videóban, hogy milyen mentális erővel és milyen agresszivitással a sorokból lévő játékos, hogy ment azért a támadó lepattanóért. Okay, just about the example. És az utolsó példa pedig. Okay, and this is what happened usually with the players. Look the defender of him. Ja, tehát általában ez történik minden játékosról. You see his head? Tehát ő már teljesen elfordult, és azt nézi, hogy honnan történt a dobás. Now usually what we say outside shot, okay, weak side guard, and top of the key are going back to defense. Tehát ugye okay, doing that, we are taking a good points per possession that we can do. Tehát igen, tehát általában az van, hogy egy ilyen dobás után elindulnak visszafele a mezőnyjátékosok, de ugye ezzel a mentalitással pedig egy újabb lehetőségig pontot szerezni. Coaches, I will, just before I ask questions, if you have, okay, I developed an online course that this is the link if you want to register there. I will be showing there examples, briefs, what to show on the video, what are the mistakes that they are doing in the beginning, how you change those mistakes. But as I said before, you need to be very consistent and believe in it, because you need to transfer that belief to the players. Tehát mielőtt feltennénk a kérdéseinket,
ott a következő linken, amit ott láthattok, ott elérhető az ő általa irányított képzés. Ugye ott megtaláltunk különböző videóanyagok, amik segítenek téged, illetve nagyon fontos és kiemeltem, hogy muszáj az edzőnek következetesnek lenni, hogy és megadni azt az irányt, hogy ebbe előre lépés történjen ebbe a filozófiába. And now if you have questions, I will be happy to answer. És örülne, hogyha feltennék pár kérdést, és arra nagyon szívesen válaszolna. Esetleg valakinek felmerült-e valami kérdése a témával kapcsolatban? Any questions? Yes, we have one question. The question is, what is the situation if the opponent team is doing a zone defense? If the opponent team are doing zone defense, so how you are getting the spaces to go for the rebound? Okay. The truth is that I'm not looking too much what kind of defense the opponents do, because I don't want to change the habits of my players. But yes, we do some tactics adjustment, because what happened is that when I start to do this with the seniors, all my friends from other teams, before the game, they come to me and they say, okay, today we're gonna destroy your system. And what they used to do, for example, they stand one player as a parent, okay, like you know, he's leaving early to the other side of the court. Tehát igazából az volt a kérdés, hogy a zóna védekezés ellen hogyan oldja meg ezt, és igazából mondta, hogy tehát ugyanazt tanítja, teljesen mindegy, hogy védekezéstől függetlenül, de nyilván azért, amikor vannak ilyen védekezések, azért felkészíti a csapatot és beletesz pár ilyen taktikai megoldást is. And usually, you know, if we miss the delay, okay, they succeed to make one or two passes, okay, a long pass to the other side. Tehát igen, hogyha az a késleltetés nem jött össze, akkor még az is jobb, hogyha egy-két ilyen hosszú löppassz. And this is the time that the players look at me, you know, with a question mark, you know, what we do now. And my response is always the same. I tend them to go more aggressive to the offensive rebound. Because at some point, when we are taking a rebound against 4 players and we score, then they break, you know, that idea of punishing us on that way. De hogy még mindig visszautal, hogy azt tanítja, hogy minél agresszívabban menjenek azért a lepattanóért, és abból, ahogy azt leszették ezt a támadó lepattanót, azt egyből be tudják fejezni. Another thing that we do tactic is that if I have a player that, you know, cannot go to offensive rebound, okay, he's small, he's not athletic, maybe he's a veteran. So what we do, I tell him to go 2 steps to the rim, but not more than that. I tell him to stay behind his player and deny, usually the point, and deny the ball if they got the rebound. Tehát, hogy nyilván, hogy van olyan játékos a csapatában, aki akár fizikálisan nem alkalmas rá, vagy nem olyan adottságokkal rendelkezik, vagy egy veterán, tehát ugyanúgy elmondja neki, hogy a 2 lépést tegye meg a gyűrű felé, viszont maradjon a védő, tehát a kizáró játékos mögött, és amikor megkapta azt a labdát, akkor azt egyből őt presszionálja. But like I said before, it's taking time, and you must be consistent because you need to do every drill. 5-on-0, 4-on-0, 1-on-0, shooting the ball. Everything needs to finish with a rebound and a basket. Tehát ugye még egyszer felhívna erre a hangsúlyt, hogy ez nagyon fontos a következetesség, tehát teljesen mindegy, hogy milyen feladatról van szó 1-től egészen az 5-ig vagy az 5-0-ig, tehát minden feladatnak lepattanóval vagy kosárral kell, hogy végződjön. And on everything that I have to implement the system, I see
the same situations, the same mistakes of the player, and the same process. Tehát bármilyen szintű csapathoz ment, és elkezdte ezt a filozófiát alkalmazni, minden csapatnál ugyanazokat a problémákat látta először. Okay, like the first bad habit for me, but it's not a bad habit. It's that the players are making steps back and not steps forward. Tehát ugye egyrészt ilyen berögzült rossz szokások, hogy a játékosok nem a gyűrű felé teszik meg azt az első két lépést, hanem automatikusan már hátra a gyűrűtől távolodnak. So you need in the practices every time that the ball is in the air to shout to them offensive rebound, until it's getting into their mind and it starts to be a habit. Tehát nyilván értelemszerűen addig kell ismételni, míg ez már magától értetődő lesz a játékosokban, hogy el kell menni azért a támadó lepattanóért. And then what happens is they start to go without, any reason. They just, run to the ring without trying to recognize or anticipate where the ball is going to fail. Tehát ezt még mindenzelőtt meg kell tenni, mielőtt még ugye elkezdene azon gondolkozni, hogy a labda az hova fog pattani, tehát hogy egyenesen betörjön a gyűrű alá azokért a lepattanókért. So it's a process that takes from the beginning of the season, it's take 2 months until you can see that the habits are there. Tehát ezt mondjuk egy szezon kezdettől ezt az edző kitalált ezt a filozófiát, és elkezdi véghez vinni, ez körülbelül 1-2 hónap kell, hogy ennek lássad a sikerét. Now, a question from me to you, coach, is how much time you spend in practice, talking and practicing defensive rebound and box out? Tehát ugye jön a kérdés vissza hozzánk edzőkhöz, hogy mennyi időt foglalkozunk edzésenként a védő lepattanók és a megszerzésével, illetve a kizárással. And I imagine the response, because I hear it all the time, not as much as we would like to do. Tehát nyilván el tudjuk képzelni a választ, tehát nem annyi, mint amennyit kellene, vagy amennyit kellene ezzel foglalkozni. But now, imagine that every practice, every drill that you do, you're talking about offensive rebound. So immediately, in the moment that you're playing 1-on-1, 2-on-2, 3-on-3, 4-on-4, 5-on-5, you're practicing both. Because you have one team running to offensive rebound, and now you have the other team boxing out. Tehát ne felejtsük el azt, hogy bármilyen gyakorlaton, ugye akár egy-egyet fejlesztünk, vagy 2-2, ugyanúgy bele tudjuk tenni azt, hogy egy támadó lepattanóért menjen. And one thing that I can tell you is that practicing this every day, it's taking one thing from your game, that is creating fast break situations, okay, during 5-on-5, because as I say, going to offensive rebound and creating the delay and the wall doesn't give your team, okay, on the other team in your practice doing fast break. So you will need to practice fast break in another ways to create those habits. Tehát igen, tehát azt mondja és azt hangsúlyozta ki, hogy ez mennyire fontos, és ez micsoda frusztrációt tud adni az ellenfél csapatának, ugye megakadályozni ezeket, illetve késleltetni a gyorsításokat. No, other questions? Esetleg valakinek van még valami kérdése ezzel a témával kapcsolatban? So, Mr. Daniel, thank you so much for attending this. Perfect. Again, coaches, it's a pleasure for me to be part